Egy hasonlatot hadd mondjak a busz megállónak a hasonlat, ez iszonyatosan primitív, de nagyon jól kifejezi a lényeget. Egy baráti társaság utazik át a városon, és éppen itt kell átszállni, és megbeszéltük telefonon, hogy kimegyek a vasútállomásra, és van egy negyed óránk, és nagyon-nagyon fontos megbeszélni. Valónk van, amit 4 szem közt lehet leginkább megvitatni személyesen. Kocsim nincs, pénzem nincsen taxira, kerékpárom sincs, gyalog nagyon messze lenne. De hát nem gond, hát van itt busz, van buszbérletem is, és ismerem a busz menetrendjét. Még idejébe kimegyek a buszmegállóhoz, és várok a buszra. Hát a busz nem érkezik meg idejébe, nem baj, hát azért bőségesen kitörjenek, és a busz nem jön. Egyre gyakrabban nézem az órámat, mert lelépek a járdáról, lesem, hogy felbukkan a busz, de a busz nem bukkan fel. A gyomrom liftezik fölös alá, és a busz nincs. Teszem ezt annak ellenére, hogy milliómad másodperc pontosan tudom, hogy mikor érkezik meg a busz. Sőt, állítom, hogy ezt mindenki tudja, milliómad másodperc pontossággal, ennek ellenére öli magát. Hát, ha valaki nem tudja, hogy mikor érkezik meg a busz, amire vár, mikor érkezik meg az az ember, akire ő várakozik, elárulom a nagy titkot, hogy a busz akkor jön, amikor jön, sem előbb, sem később, ez hajszál pontosan, amikor jön. Ezt mindannyian tudjuk, mégis betyárról öljük magunkat, hogy mikor érkezik meg a busz. És álljunk meg egy pillanatra, és mondhatnunk azt, hogy a belső utunk egy szilárd kiinduló pontjához érkeztünk. Méghozzá azt, amit nem tudtak megadni Archimédésznek, ugyanis ő azt mondta, hogy adjatok egy szilárd pontot a világ mindenségben, és kimozdítom sarkaiból a Földet, hát nem tudtak adni. Ennek több oka volt, egyrészt mert ilyen nincs, a többi okot meg elhagyjakolhatjuk. Viszont, ha már az ember elindul egy úton, akkor érdemes, belső úton, akkor érdemes, ami nagyon szilárd kiinduló ponton rajtolnia. Ez pedig a következő, egy axióma, tehát még bizonyításra se szorul, mindannyian nyilvánvalóan igaznak tartjuk. Ez pedig az, hogy az van, ami van, és ami nincs, az nincs. Ez könnyen belátható, kész ennyi. Viszont, hogyha mi ezt komolyan vennénk, és ez szerint szemlélnénk a világot, soha semmi problémánk nem lenne, soha nem szenvednénk, mi maradéktalan boldogok lennénk. Hadd utaljak az előbb elhangzottakra, épp a szenvedés megoszthatatlanságára, meg a rossz miben létére. A lényeg az, hogy nincs. Mert mi a rossz? Hogy valami nincs, vagy valami nincs úgy, ahogy én gondolom, vagy ami kéne, hogy legyen. Ez a rossz, és ezt érjük meg mindig rossznak. Mitől vagyunk kikészülve? Hogyha a párunk, vagy az ismerősünk, vagy a diákunk, vagy a ránk bízottak, vagy a főnököm, tök mindegy, valaki más, nem azt csinál, amit én jónak gondolok. Teljesen kikészülünk. Mert kikészülök azon, hogy ez teljesen elfogadott, hogy faképnél hagy a kedvesem, egyszer és nincs, és ő jelentett nekem mindent, és nincs. Vagy meghal valaki. Nincs. A rossz titka az, hogy nincs. Ami van, az van, és ami nincs, az nincs. Most vizsgáljuk meg, hogy mi az, ami van. Az nagyon-nagyon fontos. Mi úgy fogalmazzuk meg a létezésünket, hogy egy sajátos koordinátorrendszerbe helyezzük el magunkat, aminek az egyik összetevője a tér, a másik összetevője pedig az idő. Hát sem tér, sem idő nincs, szóval ezt csak mi fölveszünk és gyártunk magunknak két olyan fogalmat, amely magyarázhatóvá teszi a létünket. De vizsgáljuk meg, ha már térben, időben fogalmazunk, hogy mi az, ami térben van, és mi az, ami időben van. Ráadásul, mikor kiderül, hogy mi van, az meg is fosztja a teret és az időt az álvalóságától. Szóval itt állok a busz megállóban.
Hol állok? Itt állok. Én itt vagyok. Nem ott vagyok, ott voltam, vagy ott leszek, a másik ott van, én itt vagyok. A legmegrenítőbb, hogy mi egész életünkben mindig itt voltunk. Sosem ott voltunk, hanem mindig vanni, mindig itt vantunk. És most is itt vagyok. Sosem ott vanni, mindig itt vagyok. Időben? Az idő az úgy fogalmazódik meg számunkra, mint a jelen pillanatok lineáris, tehát egymást követő és irreverzibilis, azaz visszafordíthatatlan egymás utánja. Így fogalmazzuk meg az időt. Most válasszuk ki nagyon sok pillanatból a jelen pillanatot. És megrendülve kell végig gondolnunk, és arra következtetésre jutnunk, hogy ezen a jelen pillanaton kívül az időben nincs más. Hát eddigi pillanatok voltak az életemben, de nincsenek. Leendő pillanataim, ha megélem, majd lesznek, de nincsenek. Mi az, ami van? A jelen pillanat. A tér és időkoordináta rendszerben egyetlen egy pont, ami van, az itt a térben, és a most az időben. Magyarnak van egy gyönyörű szava, a jelen, az mind a kettőre vonatkozik. És én most itt állok a buszmegállóban. Itt és most. És ebből már nagyon-nagyon sok minden következik. Mi van bennem? Mivel fog? Nekem ott kéne lennem, hisz mindjárt befut az a vonal. Miről? Ami nincs. Mi mondom, hogy kéne. Hát csak az kéne, ami nincs. Hol vagyok? Itt vagyok. És egy nagyon megrendítő dolog, hogy hol van nekem dolgom. Sőt, mi több, most már föltetjük filozófiailag, hogy hol lehet nekem egyáltalán dolgom. Hát ott, ahol vagyok. Ahol nem vagyok, nyugodt letek, semmi dolgom nincs. Lehet, hogy én azt fogalmazom, hogy ott dehogy kéne nekem ott lennem. Hogy várnak engem. Hát akkor ők tévednek, majd én nem vagyok ott, akkor semmi dolguk velem. Ha én úgy vélem, hogy ott kéne lennem, teljes félreismerés a létezésnek, mert én itt vagyok. Hogy hányszor szivatjuk magunkat, ez kész, attól vagyunk kész, gyomorbetegek, idegbetegek, mindig már avval foglalkozunk, mi az, ami kéne. És mi a tragédiánk, hogy nem avval foglalkozunk, ami van. Nem avval foglalkozunk, pedig az irtózatosan izgalmas. Tehát itt állok a buszmegállóba, a gyomrom létezik fölsáll, mert ott kéne lennem, én meg itt vagyok. A busz nem jön, és megrendülten láttam, hogy a mellettem lévő, mert még szóba is elegyedtünk, mondta, és ő is a állomásra megy, hogy ő is találkozni fog valakivel, az meg ahelyett, hogy idegesebb lenne, egyre derültebbé válik. Mi lehet a titka? A harmadik, az meg oda se bajszint. Nem is érdekel, mikor jön. De én már csupa ideg vagyok. Na most, hát a megoldást azt már tudjuk, szóval, sőt, mindig mindent tudunk. Tudjuk azt, hogy a busz akkor jön, amikor jön. Tökéletesen érdektelen izgulni azt, hogy mikor fog jönni. Hát akkor jön, amikor esetlegesen. 2. Nekem sehol máshogy nincs dolgom, csak ott, ahol vagyok. Hát mi dolgom van nekem itt a busz megállóba? Körülnézek? Semmi. Semmi. No, ennél jobb nincs a világon, mert ekkor vanhatok. És akkor sem vagyok. Mi történt, amikor vagyok? Elengedem azt, ami nincs. Nem avval foglalkozom, hogy ott kéne lenni. Hát az nincs. Elengedtem, ami nincs, és fogalmaztatok úgy is, hogy elfogadtam azt, ami van. Azt, hogy én itt vagyok. És ebben a pillanatban halálnyugodt leszek. Halálnyugodt. Elfogadtam azt, ami van. Változott bármi? Semmi. Mi változott? Én változtam meg. Egy csupa idegbeteg alakból egy halálnyugodt ember lesz. És megnyílik a szemem. Amikor mi a semmire tekintünk, a vanra, a létezésre egy vakfolt kerül. Nem látom meg, ami van.
Az ember csak mer vanni, abban a pillanatban elkezd látni. Nem áll az ilyen röntgenszemű, mit tudom én, nyina, meg egyebek, hogy látja a betegséget, meg ilyen ezoterikus zöldségekről van szó, hanem arról van szó, hogy mit kezd látni azt, ami van. A létezés szentségére megnyílik az ember szeme. Hogy minden reggel itt állok, itt a busz megáll, nem is vettem ezt, hogy milyen gyönyörű az a ház. Hogy itt néhány fűszál a járda mellett dacol. A szénmonoxiddal, az egylemi azbesztszálakkal, az ólommal, mindennel ott van. Fölfedezem az utastárs, meglátom az utastárs, eddig csak néztem őket. És megkérdezem a másiktól, most már nyugodtan, miért derűs, gondolván azt, hogy hát én is most megnyugodtam, mert hát el tudtam fogadni azt, ami van. És akkor mondja, hogy meg az anyósa fog átutazni, és hát már legális magyarázat, hogy ő mégsem. Mi a léttény? Az, hogy nem jön a busz. Én ölöm magamat, csupa ideg vagyok, ez, és egyre mélyebbre kerülök az elkeseredés mosarába, ez meg egyre vidámabb lesz. A léttény ugyanaz, csak egyikünk úgy tekintette, a másikunk meg amúgy tekintette. Itt van a fél pohárbor klasszikus esete. Az optimista. Remek! Hát van bor. Fél pohárnyi bor van. Pessimista nézi. Hát ebből hiányzik fél pohár. Mivel fog? Az, ami nincs. És ez nagy élményünk, drága embertársaink közül nem kevesen, mondjuk egy csoportos turistaúton, hogy mi nincs. Nincs hűvös. Vagy nem süt a nap, hogy nem a tengerre néz. Vagy a tengerre néz, jön be a fürdőzőzaj, tök mindegy, hogy mi nincs. Gyönyörű volt. Egy házaspár elment szeptember derekán, Krétára. Ott voltak 2 hétig. Kérdeztem a férjet, milyen volt? Ez csodálatos. A tenger, a homok, azok a gyönyörű növények, a sziget, a kék ég, csodálatos. Összefogtuk az asszonnyal, milyen volt Péter? Szar. Zsúfoltság, hőség, por. A férjem az mindig bámult, itta sört. Nem, és te miért nem ittál? Én is ittam, izzadtam tőle. Na, ugyanott voltak, ugyanakkor, ugyanazon a helyen. Ez egyik így nézte, másik úgy nézte. Egyik szenvedett, a másik meg boldog volt. Ugyanabban a helyzetben. A fél pohárbortól lehetek el, nekik esett, fél pohárbortól lehetek boldog. Nem a fél pohárborral van a probléma. Nem a világgal van a probléma. Ráadásul itt és most. Én nem tudok azon változni, hogy korábban jöjjön a busz. Itt és most, ha nem tudok után tölteni. De az már a jövő, ha után töltök. Ha itt és most. Itt van ez a pohárbor, itt van az, hogy nem jön a busz. Itt és most soha nem tudok semmilyen sem változtatni. Itt és most egy dolgon tudok változtatni, magamon. Az, hogy boldog legyek, a világban semmit se kell változtatni. Semmit. Egyedül magamon. Egy előadás szünetében egy fiatal ember odajött, hogy már csak azt nem mondta, hogy ennek a problémának én voltam az oka. Mentünk az asszonnyal a világ körüli útra, Ferihegyi reptérre, Kecskemétről. Amivel mentünk, az a busz, mert direkt nem mentek kocsival, hátra bedöglik. Nem vonattal, mert hátra, busszal, korábbi busszal. Akkora baleset volt a gyorsjárat a strádán, se hátra nem fordulhatott a busz vissza. Se oldalra, meg kellett várni, míg mentők, a helikopter, tűzoltóság, katonaság, akkora baleset, mire elkésték a repülőgépet. Nehogy már én legyek az oka, mert annak te nem. Hogy ez neked probléma volt, annak viszont te vagy az oka. De tegyük a szívünkre a kezünket, melyiknek nem szívatta volna magát, hogy lemarad a világ körül. Jó, 2 hét múlva elmentek, de hát akkor nagyon nagy probléma volt. Hogy hát igen tragikus dolog az, hogy minden problémámnak egyedül és kizárólag én vagyok az oka.
Viszont ez a legvigasztalóbb léttény a világon, ugyanis ez annyit jelent, hogy nem vagyok a körülmények kiszolgáltatottja. Hogyha problémám, és fölismernem, én vagyok az oka, akkor azt is fölismertem, és ebből egyenesen következik, hogy a boldogságom nem a másikon múlik, nem a politikai rendszeren, nem az időjáráson, nem a jégverésen, nem a buszmenetrendjén, meg a rendelkezésemre álló bor mennyiségén múlik, hanem egyedül és kizárólag rajtam áll vagy bukik, és amikor ott is az, hogy nézem azt, ami van, vagy függesztem a szemem a semmire.